végre a profi kategóriában, bukós is akar, ahogy kell. És érkezik Peti is a brutál Chevrolet Caprice-szal. Na nézzük, 4-es kategóriában profi között kért a továbbjutó. Az 1-esen az igazi amerikai dög, a V8-as, Eagles Chevrolet Caprice. Majd pedig RC barátunk az S2-es Audival. www.audibaspower.com RC ott blogon lehet sztorikat olvasgatni. Na nézzük, Peti vagy Tomi? Peti, kis türelmet kérek! Minden oké? Jó, minden oké. Mondom Tomi idejét, 10.92, Big Peti 11.54 a Caprice-szal. Szép.